Advent jelentése eljövetel. A karácsonyt megelőző hetekben a keresztény hagyományok szerint az Úr eljövetelére várunk. Az elmúlt 9 hónapban érezhettük azt mindannyian, hogy vannak különböző veszteségeink, hogy az ember sebezhető, fogalmaz Vigand István, aki a Bonyhádi Szeplőtelen Fogantatás templomban fogadta stábunkat. A plébániai vezető szerint éppen ezért van szükségünk Istenre. Újból és újból azzal szembesülünk, hogy vannak saját korlátaink, vannak tehetetlenségeink, és jó, ha ilyenkor az ember az Istenhez tud fordulni és kiáltani. Az advent az azt jelenti, hogy várjuk, hogy jöjjön el az Isten országa, jöjjön el Jézus Krisztus, és ebben a várakozásban is jó az Istenhez kiáltani azért, mert hisszük azt, hogy ő meghallgatja az embert. A gonosz, amely sokszor körül is vesz bennünket, ugyan azt szeretné, hogy a nehézségek miatt dobjuk be a törölközőt, ne bízzunk magunkban, ne bízzunk a másik emberben, ne bízzunk az Istenben, és ne higgyünk abban, hogy van további lehetőség. És az Úr pedig odaáll mindazok mellé, akik segítségül hívják a nevét, de ehhez nekünk is meg kell tenni valamit, döntést kell hozni, döntést amellett, hogy bízunk az Istenben, akármi is történjék a mindennapjainkban. Látjuk azt, hogy munkahelyek, kapcsolatok, barátságok és álmok égnek el mindannyiunk körül, de ne keseredjünk el, és főleg ne duzzogjunk, hanem újra és újra próbáljuk meg Istennel. Higgyük, hogy amit szeretetből akarunk cselekedni, az igenis megvalósulhat. Advent idején ünnepre készülünk, mert az ünnep összetart bennünket, erősíti a hitünket, erősíti az összetartozásunkat. Jézus azt mondja az evangéliumban, hogy legyetek készen, ráadásul az összefüggés, legyetek készen, mert nem tudjátok, hogy mikor érkezik el a pillanat. És ha föl akarunk készülni erre az eljövendőre, nem tudjuk mikor eljövendő pillanatra, akkor a leghelyesebben akkor járunk el, hogyha a jelennel és a mosttal tudunk foglalkozni, nem a jövővel is, nem is a múlttal. Ha valaki igazán föl akarja magát készíteni a jövőre, akkor vegye komolyan a jelent, mert a jelenben adódnak meg azok a lehetőségek, amelyek fölkészítenek bennünket arra, hogy akár pillanatról pillanatra is tehessünk valami fontosat egymásért. És ennél jobban semmiképpen nem tudunk fölkészülni a jövőre. Ha a jövőre föl akarunk készülni, akkor vessük bele magunkat a jelenbe. Bár néha úgy tűnik, hogy minden összeomlik a fejünk fölött, és az eddigi életünk hiába való volt, de ezekből a látszólagos zsákutcákból csak egyetlen kiút létezik. Ez a kiáltás, az ima, mely megnyitja előttünk az utat. Vigand István így folytatta adventi gondolatait. Nem szabad szégyenkeznünk, ha segítséget kérünk. Egy alkalommal Jézus egy becstelen emberről beszél, akinek számot kell adnia a gazdálkodásáról, és azt mondja, hogy koldulni szégyellek. Sokunkat ez az érzés tölt el, szégyellünk kérni, segítséget kérni, kérni valakitől valamit, ami segítene elérni a célunkat, és azt is szégyeljük, hogy az Istentől kérjünk. Nem szabad szégyelnünk, kérni és imádkozni, azt mondani, hogy Uram, erre van szükségem, Uram, ilyen nehéz helyzetben vagyok, segíts nekem. És ez a szív kiáltása az Isten felé, aki Atya. És a kérő ima az együtt jár a korlátaink és a teremtettségünknek az elfogadásával is. Lehet, hogy valaki nem is hisz Istenben, de nem nehéz hinni az imában, zárja gondolatait a plébániai vezető. Most az adventi időszakban vagyunk, amely nyilvánvalóan a karácsony
várásának az ideje, várakozunk az egész életünk is egy várakozás, az ima is mindig várakozás, mert tudjuk azt, hogy az Úr az válaszolni fog. Míg a halál is retteg, ha a keresztény ember imádkozik, mert tudja, hogy minden imádkozónak van egy a halálnál erősebb szövetségese, a föltámadt Úr. Mindannyiuknak kívánok ilyen várakozó és imádkozó karácsonyi időszakot.